Sziasztok! Éreztem, hogy bátorhúzás volt a legutóbbi videón végén kijelenteni, hogy hétfőn jön a következő. Az a helyzet ugyanis, hogy a hétvégén egy kicsit megcsúsztam egy filmfordítással. Na jó, nagyon megcsúsztam egy filmfordítással. Hétfőn egész nap, egész éjszaka, valamint kedd egy részében is azt csináltam, úgyhogy a hét további része egy picit zsúfolt lett. A film egyébként a naprendszer gyarmatosításáról szól. Erről jut eszembe. Tudjátok, mit csinál az űrhajós, ha megszomjazik? Őrkutatás. Ezt valamiért nagyon szeretem. Írjátok meg odalent, hogy nektek mi a legagyibasztóbb tudományos szóviccetek, de most térjünk vissza a naprendszerhez. Tudtátok, hogy Svédországban van a világ, az általunk ismert világ, második legnagyobb naprendszere? Solen är en stjärna, fast som stjärna är en medelsvensson. Den är medelstor jämfört med andra stjärnor i universum. Mert hogy az első legnagyobb naprendszer, az ugye maga a naprendszer, ez pedig csak egy méretarányos modell. Én valamiért egyébként nagyon szeretem az ilyen arányosított példákat, tehát ha ekkora a nap, akkor mekkorának kell lennie a többi bolygónak, és ezeknek milyen távolságra kell lenniük az eredeti naptól. Egyébként ezért is csináltuk tavaly előtt a kutatók éjszakáján a naprendszer futást, amihez segédanyagokat letölthettek a videó alatti linkem. A naprendszer tehát lehet magyar, német, japán, de nekem a svéd a cél. Bocs, ezt nagyon bele akartam gyúrni. Szóval a svéd naprendszert már csak Magyarország méreteiből adódóan sem valószínű, hogy nemzetközi összefogás nélkül le tudnánk körözni. Ugyanis hiába 20 milliómod része a modell az eredetinek, így is 950 km hosszan húzódik. Az annyi, mint légvonalban Budapesttől Hamburg, vagy Stockholmtól Kiruna. Igen, Stockholmban van a nap, és egy Kiruna nevű településen van az utolsó állomás. A kettő között pedig egy csomó településen, múzeumokban, iskolákban, plázákban, vagy éppen köztereken ott vannak a különböző égítés modellek. Maga a kezdeményezés Göztagan csillagásztól és Niels Brenning plazmafizikustól származik, biztos nem így ejtik őket, minden esetre szerintem egy nagyon jó pofa ötlet volt. Nem hiába ott van ugye a híres svéd szürke állomány. Nem, ez nem irónia volt. Tudom, hogy itthon általában azt szoktuk meg, hogy a híres magyar szürke állomány, mintha más nem is lenne. Nyilván minden fontos dolgot mi találtunk fel, és persze mások ezt figyelmen kívül hagyják. Végül is, mégis mit tettek a svédek hozzá a tudományhoz? Nos, a modern kémia alapjait nehezen lehetett volna letenni Berzelius nélkül, de ott van például Linné, akinek többek között a kettős nevezéktant köszönhetjük, az időjárás jelentéseknél pedig minden nap áldjuk, vagy mostanában inkább átkozzuk Celsius nevét, és még lehetne sorolni az igazán nagyokat, de az angströmnyi méretekről se feledkezzünk meg, tudom, őt se így kell kiejteni. Oké, példákat mindig ki lehet ragadni, de mi a mérce, ha tudományról van szó? Így van, van ezeknek egyáltalán Nobel-díjasuk? Értitek, hogy Nobel, már hogy ő is svéd volt. De a válasz egyébként az, hogy igen, akad. Eddig 32. Természetesen nekünk, magyaroknak is bőven van, mire büszkének lennünk, ez inkább csak egy kis kitekintő volt. Na de most fussunk végig gyorsan azon a híres svéd naprendszeren. A napot a stockholmi Ericsson Globe Arena jelképezi, egy gigantikus 110 méter átmérőjű épületről van szó, de hát a nap se kicsi. Mondjuk ez a méret a koronával együtt értendő. Nem a svéd koronával, hanem a napkoronával. Még ilyen méretek mellett is a belső bolygók éppenséggel még akár gyalog is teljesíthetők. A Merkur például 2900 méterre van az Ericsson Globe-tól, ez egy 25 centis fémgolyó, amit egyébként egy Várhelyi Péter nevű művész készített. De nem csak ezt, hanem több más égitestet is, például a 62 centis Vénusz modellt. Ennek egyébként az az érdekessége, hogy eredetileg egy másik Vénusz szerepelt a listán, de az leesett és Ripityára tört. Szóval a mostani egy pót Vénusz. Jöjjön a Föld, ami igazság szerint csak egy 65 centis földgömb 7600 méterre a műnaptól. Lépjünk is tovább. A Mars a maga 35 centijével egy bevásárlóközpontban kapott helyet 11,6 km a naptól, és most ugorjunk egy nagyot, mert következnek a gázóriások. 40 km-nél járunk, a Jupitert egy 7,3 méter átmérőjű virágágyás szemlélteti. A naptól 73 km-re levő Uppsalai Szaturnuszról egyetlen normális képet sem találtam, most ezt a bogyót kéne nézni. Ha igen, akkor nagyon rossz a perspektíva, mert hogy ez nekem nem tűnik 6,1 méteresnek. 146 km, ennyire van az Ericsson Globe-tól ez az Uranus jelképező 2,6 méteres... gömmászóka.
Azt hittem, ezeket már régen betiltották. A Neptunus 229 km-nél 2,5 méteres. Azt érdemes tudni erről, hogy nekem ez a kedvencem. Na meg a fővárostól 300 km-re lévő Plutó a holdjával. Ott vannak benne azokban az oszlopokban. A Plutó egyébként tényleg törpe bolygó a maga 12 centiével. De helyet kapott még a modellben az Ixion, az Eris, a Sedna, a Makemake, a Vesta, a Héliustökös, meg még néhány égitest, amit egész biztos, hogy kihagytam, de hát ennek a modellnek éppen az a szépsége, hogy szabadon bővíthető. A svéd naprendszer utolsó eleme viszont nem égitest, hanem valami egészen más. A terminációs lökés. Nem, ez nem a naprendszer külső szegélyét jelöli, de az is igaz, hogy nagyon nehéz lenne meghúzni a határt. Ha mindent beleszámítunk, amire kiterjed a napnak a hatása, az az úgynevezett helioszféra lenne, de ilyen méretarányok mellett ennek a jelöléséhez még Svédország is kicsi lenne. A terminációs lökés viszont még éppen hogy belefér. Ez lényegében az a határ, ahol a napszél sebessége egy kritikus pont alá csökken, a helyi hangsebesség alá, de ennek a definiálása még több kérdés vetne fel. Most maradjunk annyiban, hogy a terminációs sok egy jelentős állomás a naprendszerből kifelé menet. A helioszféráról lehet, hogy majd csinálok valamikor egy külön videót, vagy elmegyek Svédországba és végigjárom az egész svéd naprendszert. Na mindegy, ehhez a témához lájtosan kapcsolódik, hogy jövő héten minden hétköznap 5 és 7 óra között tök jó csillagászati előadások lesznek az MTA Konkoly, vagy Konkoly, ezt sose tudom, Tegen Miklós Csillagászati Intézetében. A linket a videó alatt találjátok. Mint ahogy a Patreon felületem linkjét is, mert ha szeretnétek támogatni ezeket és a podcast adásokat, köszönöm. A kommentjeiteket a videó alatt várom. Most nem mondom, hogy mikor lesz új videó, mert akkor biztos, hogy közben jön valami, de ígérem, hogy rövidesen. Iratkozzatok fel a csatornára, és akkor majd úgy is látjátok. Sziasztok!